Évtizedes hagyományokra építve jótékonysági kezdeményezés indult a Nemzeti Agrárgazdasági Kamara és a Magyar Máltai Szeretetszolgálat szekszárdi csoportjának szervezésében több önkéntes részvételével. Nagyon sok adomány érkezett hozzánk, és ebbe sok segítséget kaptunk szervezetektől, illetve a helyi lakosságtól is. Iskolákon keresztül is érkezett hozzánk, tehát az iskolák is gyűjtötték a gyerekruházatot, paplanokat, párnákat, élelmiszereket, szaloncukrot, de ezt a nagy mennyiséget mind fel is kellett dolgoznunk, tehát ez egy hatalmas feladat volt. A magyarok közel 70%-a évente legalább egyszer adományoz a rászorulóknak, többségüket pedig az motiválja ebben, hogy adni öröm, vagyis az önzetlenségben érzelmeik vezérlik őket. Idén az ajándékosztást egy közös áldás előzte meg ennek jegyében. Hogy szekszárdi lakosság körébe körülbelül 250 családnak fogunk osztani, és ez mellett a vidék felé meg 170 családot terveztünk be, ennyit bírunk el, tehát ennyi a kapacitásunk. Ehhez 18 aktív tagunk tevékenykedik, és hát azért nagyon sok segítő ember van így a városban, aki még besegít nekünk kisebb-nagyobb feladatokkal. Egy igen jelentős támogatónk volt a Nemzeti Agrárgazdasági Kamara. Ezen kívül jelentős felajánlás érkezett az önkormányzattól és egy neves ruházati áruháztól is, akik 300 ruhával igyekeztek hozzájárulni a jó célhoz. Az idejében 1000 kiló liszttel tudtuk támogatni a szervezetet, ezen kívül több szervezet is támogatunk a Tolna megyében, összesen 7 tonna liszt jött össze az idei évben, annak ellenére, hogy gyenge volt a termés, ennek ellenére a gazdálkodók kitettek magukért, és most majd ez 14 éve megy az adományozás az Agrárkamarába, és nem csak Tolna megyében, hanem az egész országban, az egész Kárpát-medencében. Nagyon fontosnak tartjuk, hogy a rászorulókat támogassuk ilyen formában, és hogyha ezzel tudjuk támogatni, akkor ezt tesszük meg. Botos Ferenc Zsolt hozzátette, bár idén a termések átlaga jóval elmaradt az azt megelőző évektől, de ennek ellenére a gazdálkodók közös összefogással igyekeztek támogatni a Máltai Szeretetszolgálat akcióját.